Tisztelettel köszöntöm Önöket, hölgyeim és uraim! Török Antal vagyok, az Olympic Hungary Kft. Ügyvezető igazgatója. Társaságunk 1993-ban alakult, és mára már görög-magyar vegyes vállalatként a napkollektorok értékesítése, kivitelezése mellett a gyártás is teljes mértékben Magyarországon végezzük. Kérem, legyenek vendégeink egy sétára, ahol megismerkedhetnek a napenergia hasznosítás gyakorlati tapasztalataival és az elért eredményeinkkel. A napkollektorok felfogják a napsugaraival érkező hőenergiát, és egy hőcserélő rendszer segítségével melegítik fel a vizet. Ezzel a technológiával a legkisebb családi háztól a legnagyobb, akár több ezer férőhelyes kórházig bármilyen intézmény melegvíz ellátását energiatakarékos módon oldjuk meg. Fontos, hogy a napkollektor évtizedekig ellenálljon a legszélsőségesebb időjárási viszonyoknak is. Ezért mind a külső, mind a belső szerkezeti elemek meg kell, hogy feleljenek a legszigorúbb követelményeknek is. A külső tokozat alumínium ötvözet horgonyzott lemezhátlappal, a kollektor előlapja pedig egy speciálisan rugalmas, edzett 4 mm-es üveglap. A kollektorban a napsugarak befogására kiváló hővezetési tulajdonsága miatt vörös rezet használunk, amelyet egy különlegesen jó fény- és hőelnyelő tulajdonságokkal bíró matt fekete anyaggal kezelünk. Ez az úgynevezett abszorber, más néven elnyelő, amely mögött hővisszaverő, azaz hőtükrös szigetelés van elhelyezve, ezáltal minimálisra csökkentve a kollektor hőveszteségeit. Egy ilyen módon elkészített napkollektor teljesítménye éves viszonylatban meghaladhatja négyzetméterenként a 700 kWh-t. Általában 50 liter víztérfogathoz 1 négyzetméter felületű napkollektor tervezünk, de a méretezést számtalan egyéb tényező is befolyásolja. A napkollektoros rendszer utólag is megépíthető a vízrendszer minimális megbontásával, így az intézmény folyamatos vízellátásában zavar nem keletkezik. A berendezés egész éves üzemű, működése teljesen automatikus. Bármilyen tárolós rendszerű meglévő használati melegvíz rendszerre csatlakoztatható. A szolárrendszert egyszerűen a meglévő boiler elé kell csatlakoztatni úgy, hogy a hideg vizet előbb a szolárboiler kapja. Az így fel, illetve előmelegített vizet kapja a régi boiler. A kollektorokban nem mérgező, környezetbarát fagyálló folyadékot keringtetünk, amely a felvett hőt hőcserélőkön keresztül adja át a víznek. Egy napkollektor súlya 1,5 liter folyadékkal feltöltve 48 kg. Így az általunk általánosan alkalmazott teherelosztó szerkezettel elkerüljük a tető túlterhelését. Az ország számtalan intézményében évek óta hibátlanul működnek már általunk épített berendezések, amelyekre 6 év garanciát adunk. Az általános tapasztalat az, hogy a rendszerek 3-5 év leforgása alatt megtérülnek, és az intézményeknek konkrétan kimutatható pénzmegtakarítást jelentenek. Nyári napos időben a napkollektoros rendszer egyéb rásegítés nélkül szinte önmagában is képes biztosítani a megfelelő hőfokú és mennyiségű melegvizet. A berendezések minimális karbantartást igényelnek, és ez is csak a fagyálló folyadék évenkénti ellenőrzését, illetve amennyiben indokolt, csekély utántöltését foglalja magába. A napkollektorok minden olyan területen pénzt és energiát takarítanak meg, ahol használati, illetve technológiai melegvízre van szükség. Ilyenek például a kórházak, szociális otthonok, iskolák, óvodák, üzemek, kempingek, tömblakások, családi házak, mezőgazdasági üzemek. Lássunk néhány működő berendezést, amelyek bizonyítják, hogy a napenergia hasznosítás egyre inkább teret nyer Magyarországon is a melegvíz ellátás tekintetében. A Gyulai Tüdőkórház melegvíz ellátását mintegy 100 négyzetméternyi napkollektor felület segíti, ebből 80 négyzetméter a kazánház lapos tetőjén, 20 négyzetméter pedig önálló rendszerként a ferdetetőn kapott helyet. Intézményünk viszonylatában több mint 1 millió forintos megtakarítást értünk el. Egy ilyen kis intézmény vonatkozásában az jelentős pénzeszközt jelent. Körülbelül egy olyan 20%-os gázenergia megtakarításunk van, amelyet mennyiségben ki tudunk mutatni.
Szegeden a 2. számú kórház épületére 96 négyzetméter napkollektor került fel. A megbízást a FÁR program keretén belül kaptuk a norvég generál kivitelezőtől. A Békéscsabai Arany János Kollégium mindkét épületére napkollektorok kerültek, először 24, majd az eredményeket látva további 40 négyzetméter önálló kollektorfelület került megépítésre. 1994-ben a Mezőhegyesi Ménesbirtok RT 11 számú tehenészeti telepére került mintegy 80 négyzetméteres berendezés, amely a fejőház technológiai és a szociális épület melegvíz ellátásának nagy részét fedezi. A békési Hajnal István Szociális Otthon szintén 100 négyzetméter felületű kollektorral takarít meg energiát. A kollektorok állványzata alumíniumból készült és teljesen biztonságosan rögzíthető a lapos tető roncsolása nélkül. Amennyiben indokolt, úgy a csövek szigetelése után a vízszintes szakaszokon horgonyzott lemezborítást is alkalmazunk. Éves szinten az energia megtakarítás mintegy 40%-os lett. Az Olympic Hungary Kft. Által telepített berendezés üzemviteli szempontból megbízható, jó hatásfokkal üzemel, és azt hiszem, hogy mindnyájan meg lehetünk vele elégedve. Görcsönyben a Baranya megyei önkormányzat módszertani intézményében mintegy 72 négyzetméter napkollektort telepítettünk a földre betontuskókkal kiemelve az épület adottságai miatt. Fogyatékos gyermekek otthona Békéscsaba. Itt 60 négyzetméter napkollektor gondoskodik egy 3000 literes tartállyal a napi melegvíz szükséglet több mint harmadáról. Igazán megtisztelő feladat volt számunkra a Békés megyei közgyűlés megbízása, amelyben mintegy 10 állandó bentlakásos szociális intézmény kapott napkollektort. Az ehhez szükséges pénz nagyobb részét az általunk elkészített pályázatra a Környezetvédelmi Minisztérium adta. Nagyon kedvező tapasztalatok vannak, az intézmények működési költsége jelentősen csökkent. Intézményeknek a megtakarításból más dolgi kiadásokra tudják fordítani ezeket a pénzösszegeket, így magasabb szintű ellátásot lehet biztosítani az intézményekbe. Az épületekre összesen több mint 600 négyzetméternyi kollektorfelület került. Lássunk ezek közül is néhányat ízelítőül. Gyermekotthon Magyar Bánhegyes. A mosoda és a fürdők melegvíz ellátását 24 négyzetméter napkollektor biztosítja. Idősek otthona Nagyszénás. 100 négyzetméter napkollektor lett elhelyezve földön, kiemelt betontuskókon, illetve a két épületet összekötő átjáró tetején, álló, illetve fekvő elrendezésben. Szociális otthon Vésztő. A tető elrendezése és a rajta rendelkezésre álló hely miatt konzolos kiemelésre volt szükség. Ide 60 négyzetméter kollektorra volt szükség a 3000 literes tartály melegítésére. Ez a berendezés jelenleg napsütéses napokon az intézmény melegvíz ellátását csak nem teljesen fedezi. Szociális otthon Mezőkovácsháza. Itt a főépületen 50 négyzetméter, a mosoda lapos tetőjén pedig 20 négyzetméter kollektor kapott helyet. Mezőhegyesi Kórház. 40 négyzetméter, illetve 20 négyzetméter kollektor felület ad melegvizet az intézménynek. Az ország különböző pontjain közel 3000 négyzetméternyi napkollektoros berendezést telepítettünk már. Reményeink szerint ezzel a rövid kis filmmel átfogó képet tudtunk adni önöknek arról, hogy milyen fontos szerepe van a napenergia hasznosításának mindennapi életünkben. Itt sétánk végére is értünk. Köszönöm, hogy megtiszteltek figyelmükkel, és kérjük, forduljanak hozzánk bizalommal. Én a magam részéről az Olympic Hungary Kft. Szlogenjével búcsúzom. A nap nem emeli az energia árát.